Hello, üdv mindenkinek, szevasztok! Hogy vagytok, mi újság, hogy telt a mai nap, illetve a hét? Hát ahogy látjátok így a kis játékot és a címet, ma nem elhatózni fogunk. Mégpedig azért, mert tegnapi napot az olyan adjuk kategória maradt, mert tényleg borzalmas volt. Az, amilyen csapatokat, vagyis hát igen. És értem még most se némelyiket, hogy az hogy, de engedjük el. És mivel már régen játszottam a Hogwarts Legacy-val, és nagyon jó lenne befejezni már ezt a sztorit, és az a baj, hogy konkrétan, nem is ezt akartam megnyitni, konkrétan a május 13-án volt az utolsó mentésem, azóta nem játszottam a játékkal, úgyhogy nagyon megálltunk a sztorival. Többek között azért, mert jött először jött maga a Wild Loop szervere, aztán meg ugye jött a R6, és így igazából így elmaradt ez az egész dolog. Még csak elindítok a TikTokon egy streamet, csak az, hogy megint elfejtettem, hogy utólagosan nem engedi, hogy átírjam a címet ilyenkor. Vagy... valami frissítés volt, úgy néz ki is. Aha, most már úgy van, hogy stream indítás előtt tudom megadni. De én nem egyszer akarom indítani a streamet, a TikTok streamet, az a helyzet. Na mindegy. Most kicsit furán csinálták meg. De ez tök jó volt, hogy benyomtad a pipát rá, és... beírtad újra a címet, amit akartál megadni. Mehetett is a dolog. De most már nem engedi. Úgyhogy ez baj, mert amúgy jobb volt szerintem. Most megy a stream, vagy... mi a helyzet? A streaming... hát amúgy jobb volt. Amúgy jobb volt szerintem. Hamarosan elkezdődik. Jó, hát elkezdődhetne, hogy itt... szerintem már megy. Nem tudom mennyire fogjátok ezt nézni. Az R6 az legalább tényleg nézőszámilag így elégedett. Hát nem, hogy elégedett vagyok, de nézik az emberek. Na. Akkor ne is húzzuk tovább itt a szót. Kezdjünk bele a játékba, és akkor meglátjuk, hogy hol is tartottunk. Ugye a sztoriban. Az R6 trackert levesszük. Úgy. Na, arra most nem lesz szükségünk. Kilőjük a zenét. Nézzük, hol tartottunk, küldetések. Egyszerű boszorkány szobrát. Elég küldik, vérvonal. Vérvonal árnyékában beszél Sebastiánnal. Ollas ember, hát igen, azt is majd csinálni kell. Ból már összeszedtünk valamennyit, nem túl sokat. Aha. Csináljuk ezt a küldit előbb. Mindig hát amíg jöttek egy páran, és akkor fű küldit, azt jobban látjátok. Oda nem megyünk most. De szerintem mehetnénk egy hopponálás, mert az... majd nézem. Valahol kint van. A világtérkép kell nekünk. Hát jó messze van. Akkor ide. Ide megyünk, és akkor útközben felszedjük azt a vonálópontot. Most már tényleg jó lenne befejezni ezt a játékot, hogy játszunk másik játékkal is.
nekünk még egy hopponáló pont itt valahol. Nem itt, de... Itt is van. Összeszedjük, hogy meglegyen. Itt állatkák is, azokat is meg kell néznünk, hogy állnak. Azt hittem, ezek nem fejlődtek így időközben maguktól. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Na beszélgessünk Highwing's akkor. fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Titkod. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Miért háttalálsz? Én Balázs, nincs sok, próbálom kipélni. Meló előtt? Mit melózol? Bibiti babito bú. Szevasz Balázs, mi a helyzet? A centaur. Tread carefully. Ezt még nem csináltam szerintem az előzőben, mert An entire castle to roam, yet nem you choose to találkoztam még wander here. kentaurokkal. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them Ez jó, az stopped. jó kis éjszakázás. I hope for your sake that is true. Miót melózol? Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they Na, work próba with. szerencse, hát ha. Érdekes, hogy így nem működik. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. Hát ez a But játék why mindig would you gyönyörű. think that we had anything to do with poachers? I did notice the Még azt poachers a Red Dead-et is talking ki with a kellene few egyszer már villagers in játszani. Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Kücsögött ciripelés is. Ó. Az egész száros. I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Ki tudja, akkor nem megyünk be a vízbe. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Szerintem itt kell szétnéznünk. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone long. Zsák. Én se vitték el magukkal. Revelio.
This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Szólni. Próbáld meg, hát ha működik. De mondjuk tényleg olyan rosszul ment, hogy inkább ma biztos nem játszunk vele. Volt, hogy majdnem full stackes Smurf csapat jött ellenünk. Mindegynek ilyen 20 pár, 10 pár köre volt. Aztán úgy elpicsáztak minket, és hol vagyunk. I don't have a good feeling about this. Na, gyerünk tovább. Végig szép ez a játék. Nagyon szép. Kíváncsi vagyok, hogy tényleg lesz-e második része. Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Perhaps I'll scout around Felcroft for something to poach. Akkor valami csendbe lemenni, olyan? És a T betű. Láthatatlanság. Legyen ez. A more hushed approach is like, how come I always draw the short wall? Yeah! Majdnem, hogy beosontunk már. Hát kell is egy kis pihi. Gondoltam, hogy el fogunk tudni. Továbbra se láttak minket, úgyhogy... Nem tudják, hogy mi van. Esettenkedtünk. What in Merlin's name? Hát azért 3. Az igen. Are those dragons? Erre emlékszem, ez biztos nem volt a részem. Ajánlom figyelmetekbe a YouTube-on amúgy a borítóképet a streamnek. Csináltattam még egy párat. Lesznek majd a következő részekben még egy pár borítókép. Jó, de ChatGPT. Tehát háttereket készíteni. The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Szóval nem vigyenek észre. Akarom mondani. You'll need to be quicker than Sendio. Szóval... De 3-as akarok nyomni. Szóval azt akar... Igen. Csendbe leszünk. Az volt a cél, hogy csendbe legyünk. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? They say we go too far. The violence is gonna get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence is gonna get me precisely what I want. Sickens me to work alongside any of them. Don't know how Ramrock's stomach's being near Rookwood. Foul beast. Not much longer now. Soon our necks will be out from under wizarding boots. Wizard kind will pay for
Valami védő burak is van, egy varázslat. Did you hear those sounds? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? Jó nagy darab. Szia, They must have only just captured her. Történetjáték, így van. Not a fair one though. Not with her chained up like Hogy tetszik a that. borítóképükben. Let's even her, shall we? Van lehető jobb, csak már nem volt idő lecserélni. De azt hiszem meg kell... Igen, meg fogjuk biztos menteni. Hello mindenkinek. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they like we have for it. Eszünk egy almát, de legyünk éhesek. Aloha, Mora. Legalább amikor így körbe megyek és pont a picit kellett volna a másik irányba eltekerni. Hát nem én így csinálom igazából, én csak kicsit kiegészíteni, de amúgy ChatGPT-vel csinálom. Gyorsabb megvan. Alright, I have the egg. Wow, és mit fogunk tudni csinálni a sárkántolyánnal? Let's make them count. Oh, that's a brilliant idea. Erről kíváncsi, mit... Kurva jó amúgy. The lamb returns. Potato. Descendo. I think Billy Winky was sting. Expelliarmus. Window. What are you? Gobstone? Nothing more than lucky. No, I've never been one, thank you. I won't rest. Bombarda. No! Let me out, son! Places. Let me out, son! Places. Bombarda. Van még valaki? Na, jött egy ilyen. You're the one we're looking for, and you brought a friend. Barátok is így van. Let's play. Minden fasza. Ó, lőttek egy páran. Bombarda. Places. Descendo. Stop sitting around like a billywig. Lucky, that's all. Expelliarmus. Incendio. You won't escape again. Bombarda. Places. Potato. That's it. Descendo. I'm scared of heights. You should never. Places. Con potato. Jó, azt ugye nem tudom kivédeni. Places. Stop that at once. Flipendo. Accio. Expelliarmus. Defendo. Looks like someone paid attention in her quality. Bombarda. Places. Potato. Oh. Places.
We don't have time. We need to free her now before more show up. Na most jön a kis sárka. Ja. Az... Nem ez. Eddig jól állunk. Ja, minden amúgy. Nem fizettem, ingyenes használom. Ingyenesen tudsz egy párat csinálni, aztán annyi. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Na, megint harcolni kell. Pedig ez csak egy melléküldi amúgy. Leből lesz egy sárkányunk. Na mi van, kus leti. De mondjuk nem olcsó az előfizetésre. Havonta 22 euró, vagy nem? Azért annyira nem olcsó. De a 4-5. Mondjuk egy, ha csinálsz mondjuk egy borítóképet például, tudsz egy ilyen 4-5 verziót csinálni ingyenesen. Például, hogy az elsőt valami kialakítani, és akkor ahhoz képest úgy formálni, hogy mi az, amit tetszik, vagy mi az, ami nem tetszik, és akkor valamennyi összeadva. Hát, annyira minden nap nem használom. Meg naponta 24 óra szánként tudod ingyenesen használni. Szóval... mondjuk csinálsz egy játékhoz, 1-2-3 változatot, akkor utána azzal már egy ideig meg vagy. Van még egy 2-3 változat, majd azt is fogjuk használni. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. Szabad lett a sárkány. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? Mutatok majd egy She párat. didn't exactly leave us a calling card. Már amennyire látszik a telefonon. Nothing about this day was expected. Not the goblins and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be Azt hiszem, hogy kapunk egy... Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Találkozunk vele, figyelj, ez az egyik. És az a baj, hogy várj csak. Na, így. Ez egyik ilyen változat. Lejjeveszik a telefon fényerejét. Jobban látszódik. Lett egy ilyen seprőnülő mágia. Van egy ilyen, hogy valaki küld rám egy mágiát. Én meg seprővel védekezek. Ez meg ilyen menekül. Ez kurva jó amúgy. Jó napot! Csak hogy vissza kell állítani a fókuszt. Jó. Jó, mi? Milyen promptokat? Hát ilyen random beírok magamtól mi eszemből dolgok, hogy milyen képet szeretnék. És aztán így, amit kidob, aztán ahhoz képest így javítok rajta. Na. Csodán, forgass meg bocsárkát, miközben egy lopakodó támas harckihívások. Ó. Nekünk egy forgassunk, egy flipendót kell aktivizálni. Hol volt itt egy jószág? Az nem jó. Ez nem jó. Nem tudom, hogy kell meg. Mi az, hogy forgassak meg. Adjuk. Hello. Faster, high wing.
Búcsúztunk innen. Away, Highwing! Away! El innen. Profilkép gyanús. Na, ott van bennek itt a közös... Látod milyen jó, hogy van multi-chat is. Látjátok ki mit ír YouTube-on. Hát csak ugye Voldemort az annyira nem sztori hű, mert nincsen köze a játékhoz Voldemortnak. Na, nézzük, hogy állunk itt a dolgokkal. Van egy tojásunk. Van egy elérhető pontunk, egy adottság. Nem tudjuk, varázslatok. Azt mondjuk, azt se lett volna rossz aktiválni előbb. A fűzetek alap. Na biztos befogta az öreg. Aha, hát ezt beaktiváljuk, ez jó. Ez jó lesz, az emeli a ősi mágiát. Mondjuk azt megnézhetnénk, hogy ott mi van. Hallom. Na, akkor felmegyünk a szükségszobájába, akkor megnézzük, mit kaptunk. GDM, mi a helyzet? Azt is gondoltam ma játszani amúgy. Hallom. Jó, hát ennyi. Most mi van? Ja, hogy a végignézted a filmet. Ja, fogadjuk, meghalt a fickó a végén. Ki gondolta volna? Kicsit... Ki gondolta volna, hogy meghal? Ja, akkor most nézzük, miket kaptunk. Igen. Hát a világosat. Ez nem ad semmit. Csak egy van. Hát ez kicsit támadásra lesz jobb, de... Hát igazából... Sok mindenben nem segítenek ezek a többi ruhák. Jó. Igen, jött frissítés hozzá, most már jött egy új autó, pár tuning part elem jött, tudsz fotót csinálni, ugye in-game ez eddig nem volt benne. Nagy fejlesztés amúgy. Akár nincs multi benne, én azt az egyet hiányom, hogy az nincsen. De ki tudja, lehet, hogy lesz. Na. Ja, az volt főküldi, nem is de mellékküldi volt, vagy nem? Na mindegy, akkor főküldit csináltunk, mert itt van a... Ezt akartam megcsinálni. Először. Pedig... És nem azt jelöltem be valahogy. Világtérkép. És ez hol ott a könyvben van? Kerete azt mondta, hogy a szobrot meg kell érinteni a pálcával, majd azt kell. Mondom, de jó, de küldetés se. És hol a szobor? Ez úgy mondjuk, hogy jó lenne, ha így jelölné, mondjuk így valami. Világtérkép kell nekünk. Ja, igen, tényleg mondjuk az mondjuk ötlet Blackwoodot hozzáadni. Az mondjuk nem rossz. Erre nem gondoltam. Csak most keressük meg, hogy hol az a
Mellék küldi. Valahol. Biztos van, csak fogadjunk, hogy pont. Ez is egy másik. Hát akkor azt majd lehet, hogy időközben fogjuk megtalálni, mert most a tökön fogja keresni. Hogy melyik az a küldetés. Vér van a beszélj Sebastiánnal, mutasd a térképen. Sokkal könnyebb, amikor mutatja a térképen. Itt van Sebastián. Menjünk, beszéljünk vele akkor. Jó volt ez a kis sárkányos. Izgalmas volt, csak kár, hogy nincs több interakció így a sárkányokkal. Mondjuk jó, hogy ott voltam amúgy. És szükséges szabályában is nem néztem meg az állatkákat, de mindegy. Hogy azok termelik nekünk egyéb fajta kis dolgokat, mondjuk tollak, meg szőrzet, meg ilyen dolgok, amiben tudjuk a ruhánkat upgrade-elni. Érdemes minden fajtából betárazni. Meg tudod, ugye, most már szaporítani is őket, el is felejtettem, hogy még olyan rész is van már. Hát, hogy régen játszottam vele. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. Jöttek hozzá frissítések. What were you and Ominous speaking about? Ki kellene játszanom azt is. Ridiculous. Apparently Salazar Slytherin has a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Mondjuk az pont külön van. A social. Felrakjuk. Érdekelnek, hogy dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. Hát szerintem most nem nyúltam mellé. Jól lenne figyelni. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Crucio, correct? The Cruciatus curse. Also known as the torture curse. Inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Bizonyos oldalakon is lehet szerezni ezt a játékot, gondolom én, mivel hogy nem multi. De hova megyünk? Kövesselek? Jó, követlek. Valaki éhes? Pont most terítette meg. Hova lett? Néha az FPS így megszűnik létezni. Azt akkor kifolyik a szemem. Haló? Múltkor is bekapcsolta magától a Ray Tracinget. Nézzük csak meg, megint bekapcsolta.
Persze, hogy bekapcsolta, de még kapcsolja. Nem igazán. Ez kicsit erős már. Most így ezért fokkal jobb. Sietnél mondjuk még ma például. Mit szólsz? Sebastian, szedd a lábad, mert aládrugok. Jó, addig akkor oda megyek, míg te itt. Hol vagy te kis dög? Jó, hát a világ végére menjünk el. És hogy találom meg Sebastian? Van? Kell az érme. Magát a ray tracinget ezt kikapcsoltam. Nem kapcsolta ki? Ja, hogy itt van külön. Ja. Bocsánat, igen, igazad van. Igazad van. Azt hiszem, hogy annyira fű van ott, hogy... Na, most már jobb. Most ő Sebastian? My mother would like to speak with me. I believe she has learned about Sebastian az... Ja, nem kellett követni. Bombarder! Defender! Can we meet at the Three Broomsticks? It may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. Incendio! Confringo! Ha csak meg lesz. És itt is kell nekünk egy olyan, hogy mi is kell nekünk. Levioso! Jól emlékszek. Begyűjtsük. Ja, most folyékonyabb. Szebb a kép. Na nézzük mi a helyzet itt gyöngyösön. Jóslást. Sárkányt. Menjünk Weasley professzorhoz. Menjünk megint egy főküldit. Csináljuk egy főküldi, egy melléküldi. Főküldi, melléküldi. De hol van a... Ja, hogy ott van. Most miért tűnt el a küldi? Na mindegy. És látni fogjuk itt. Oda is le kéne menni. Csak ugye vonálunk oda. Majd seprűvel átlátogatunk arra részre, reméljük. És van valakinek valami terve hétvégére? Mi a helyzet? Mi a stájsz? Tudunk repkedni? Na, szupi. Vagy gyorsan azt opponáló pontot itt begyűjtsük. Van az a... Nem, a könyvtárban a föld alatti kikötőből. Oda hogy tudok bemenni? Arra el tudok menni?
Ilyen kis eldugott helyen van. Hát, mondjuk van egy ládikó, azt kinyitjuk. Ja, nem azt akartuk. Nem baj. 500 arany, bezsebeljük az 500 aranyat. Köszi. So this is the underground harbor. Raksz 1006-ra? Mondjuk ez jó terv. Jó terv. Van itt még valami nekünk. Mit hallok? Valami, de nem látom. Itt van. Na. Ja, mehetünk tovább. Vittezünk. Hát igen, ez tegnap az durva volt. Majd lehet, hogy vásárolni megyünk, de kicsit kajálni. Aztán így. Ennyi nagyjából. Le kéne vágni valakinek a füvet. Nem is kedve valakinek levágni a füvet helyettem? Ha van, akkor szóljatok. Ne habozzatok. Így eltitkolni ezt a vágyat. Mondjuk levágtam volna ma is, csak esett az eső. Aztán így. Na, ilyenkor van egy nagyon pici drop, de ez még nem is olyan, nem vészes. Most tudtunk volna hopponálni is, de most már odaérünk. Csak órák kérdése. Meg hogy jó felé menjünk, ugye? That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Itt bejöhetünk amúgy? Fel kell mennünk. Amikor ide nem volt szabad csak úgy bejönnünk, ha jól emlékszek. Revelio. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. If that's the only way I can convince you to give me that book, then let's get it over with. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Aranyrepentyet. Kígyó madarat. Hát, gondolom The golden snidget. Correct! The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Felix Felicis. Well done. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. Ne tudjátok, the hogy tale honnan of the tudom three ezeket. brothers involves which magical artifacts? Is tudom. Mi volt három testvér, melyiség még mágikus varázstárgyak kapcsolódnak három testvér? Alapi hokruxok, alapítók relikviái, három testvér. The Deathly Hallows. Correct. According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest?
A gurkó, a kvaf. Cikesz az kicsi. Van a gurkó és a kvaf. A gurkó a nagy. Kvaf. The bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Hamis. False. Correct. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I can ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. Most komoly? Hát egyet nem jól válaszoltunk meg. I'd like to answer more questions. What governmental body directly preceded the Ministry of Magic? A Merlin rend. Fogalmam sincs. The Order of Merlin. No, that's incorrect. The answer was the Wizards' Council. The Wizards' Council disbanded in 1707 after the creation of the International Statute of Wizarding Secrecy, which required a more structured government to support its enforcement. Which dragon breed is the smallest? The Peruvian viper tooth. Brilliant! Though the viper tooth is the smallest breed, averaging at around 15 feet in length, it is also the fastest breed and feared for its venomous fangs. Who founded the village of Hogsmeade? Honnan a fenéből tudjam? Hengist of Woodcroft. That's right. Fogalmam sem, tippeltem. That Hengist used the 3 broomsticks in as az volt a leg... Hát, akkor ezért. Az volt a... Ami már amit hallottam már, vagy láttam játékban. Hogy micsoda, a bújdókrém egy padlásszőny, és micsoda véletlen kezdetéséből származik. A demiguise. Yes. While the high bind has the power of invisibility, those who have seen it have described it as a tall, thin monkey with silver hair. What is the only spell known to repel a lethifold? Hóhírleplet. Habituatív. Patronus. The Patronus charm. Well done. The only known survivor of a lethifold attack was a wizard named Flavius Belden, who was on holiday in Papua New Guinea at the time. Who published the law of elemental transfiguration? Evangeline Orpington. That's incorrect. The answer I was looking for was Gamp. One of the principal exceptions to Gamp's law is that food cannot be conjured, though it can be summoned. What does the Hogwarts motto translate to? Knowledge is the real magic. No, the answer was never tickle a sleeping dragon. In Latin, the Hogwarts motto is Draco Dormiens Nunquam Titilandus. Which magical creature is the only one known to produce eggs through its mouth? Basiliscus az kígyó. Hát akkor gondolom. The Ashwinder. That's incorrect. The correct answer was the rune's paw. According to Parselmouths, each of the rune's paw's 3 heads serves a different function. The left head is the planner, the middle is the dreamer, and the right is the critic. Where is Ilvermorny School of Witchcraft and Wizardry located?
Honnan tudjam, hogy hol található? Bazd meg, mugli vagyok. The Amazon rainforest. No, Ilvermorny is actually located on Mount Greylock. The American school was founded in the 17th century by Iseult Sayre and James Stewart. What is the most powerful love potion known to wizard kind? Megtanuljuk a kruciásztok átkot. Szerintem az eufória. Incorrect. The answer was amortentia. Most már készelvesztettük. Smells differently to every person, according to what they find attractive. Such as dusty book covers, or... Are you interested in continuing on to the next round? They're my most difficult questions. I don't have time for another quiz at the moment. That's fine. Come and find me if you'd like to try later. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Revelio! Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. Jó, hogy azt így ennyibe tudtuk intézni. Ezt tudom. Hagyj meg, kis csaj. Szivat minket a kérdéseivel. Honnan tudnám őket? I pressed Ominous regarding Salazar Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. Oké. Találkozunk és beszélünk. Rossz fejbe megyünk. Benne volt a nevébe? Hát... Haló? Azért mondom. Uncle Roland sends his best. He often asks after you and his owls. Na, akkor azt mondja, hogy... Átváltunk. There you are. Puffskein Dunkeen is still all I hát ott már elveszettem a fonatom is a kérdéseken. Waste of time. Beautiful. Goodness. Settle down. Settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Azt hiszem, hogy tudjuk. Vagy mi kell tennünk. Beautifully done. Class is dismissed. And remember, now is not the time to ease off your studying. OWLs will be here before... You wanted to discuss my progress so far this term, Professor? I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, szép grafikája van a játéknak. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. Deke tells me you captured a unicorn and brought it back to the Room of Requirement.
Protecting so rare a beast is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Were your meetings with Professor Black's house elf and exploration of various caves down by the lake connected in any way to Professor Fig? No. Not at all. I was, intrigued by stories of a giant squid and wanted to learn more. I encountered Scrope, who seemed delighted to share what he knew. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. If you wish to practice the spell you just learned, the training dummy is available. Glad to see you were paying close attention to my demonstration of the transformation spell. Na. Hát akkor egy... valami újabb bruci. Semmi. Menjünk a szükségszobájába. Elfejtettem az előbb az állatkáimat megnézni, mert voltak ottan szaporítások is. Since our visit to Feldcroft, something dawned on me about the triptych. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. Sebastian már kétszer akar velük találkozni, amúgy. Kell nekünk itt a kefe meg a kaja. Bocsánat. Nem ezt akartam nyomni. Csak... Vagy volt, hogy... Tudom... Na mindegy, nem tudom. Jó. Szerintem itt meg vagyunk. Adják itt a dolgokat. Így megnézzük a másikat is. Lehet, hogy tudunk már valami ruhát még kicsit erősíteni. Szia, Dick. Azt hiszem, hogy 3 van. Protego! Jó. Hol is van az a... Az is itt van valahol fent. Azt hiszem, hogy... Vagy nem, de itt van. Itt is van egy ilyen.
is vannak kicsik. Tudunk még akkor szaporítani? Kezelése. Unikornisból kell, egy szarúból kellene gyűjteni majd. Még ott is van. Hogy is kellett hát a kezelése? Ja, hogy tele vagyunk most azért. Nem tudom. Jó. A unikornisból kellene majd gyűjtenünk még egyet. Nézzük a szőszékünket, mit tudunk itt. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Hát azt nem tudjuk. Akkor van egy ilyenünk. Öklenc, szarv. Urutúl. Akkor azt is majd kellene intéznünk. Elvileg itt meg tudom nézni az eszköztáramban, hogy milyen állataim vannak, ugye? Vár. Na most nincsen semmilyen állam. Bájtál. Hogy is állunk itt bájtálból? Ó, akkor... Azt gyártunk. Na nézzük, mi a kövi küldi. A küldetések. Küldetések. Aha. Akkor őt. Itt van a kuciáktusz átkot. Akkor mindenképpen azt adjuk be. Tovább haladtam már. But I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there and bring someone who speaks gobbledygook. I remember our meet mentioning something about gobbledygook. Ja, most is gyűjtögettünk egy párat ezek szerint. You're here. Brilliant. Jók ezek az animációk. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. Akartam próbát csinálni egyet. He's this way. Nem is beállítva, akkor semmi. Semmi nem mondtam semmit. Vegyétek úgy, hogy nem mondtam semmit. Amit akartam próbálni, hogy így a 3 stream mellett mennyire bírja még a játékfelvételt Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Most bírnál, mert arra van beállítva, hogy a stream minőségi felvételt vegyen fel. De az most
nem lényeg. Sebastian, még mindig lassú vagy. Szedd a lábad. Öcskös. Mert a női WC-be megyünk. Ügyünk fel a lépcsőn. There he is. Good luck. Na nézzük. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other 5th years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about our house founder and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favourite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't regret this. Sebastian, over here. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do Confringo! Well, Revelio. 3 heads are better than 1. It's 2 Confringo! heads better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. No. Most meg tudjuk nyitni a Mordecai ajtót? Nem. Revelio. Remember, 3 braziers are involved. Someone was actually listening. I do that. Occasionally. I hope we're ready for this. Ezt csináltam eddig is. Csak nem ilyen gyorsan. Nézzük. Jegyzetek. Bizonyítanom kell az álláspontomat, nem kell a sötét varázslatokat használnunk. Ahogyan a családom tanítja. Ha elérem a scriptoriumot, bizonyítékot fogok találni arra, hogy Mordecai Malazár több, mint amit gondolunk róla. Megírtam a bátyámnak. Most már tudja, hogy eljutottam a folyosó bérthez is, hogy nem egyenes út vezet a scriptoriumhoz. Ez egy labirintusok megoldandó feladata. Remélem, hogy bátyám követni fog engem, és együtt tanulmányozhatjuk őseink hagyatékát. Nocta Gomold. A journal entry. Egyszerre kellett? Signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. Akkor itt kell nekünk egy... I know. Reparo. She was my aunt. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. Akkor gyerünk tovább. The voice is ancient. You hear a voice? It started when you repaired that relief.
I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I wish all Slytherins could talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. Hát hogy ne csaptam volna. I can't believe Csak halandzsálni kell valamit. It worked! Ominous. You possess a rare ability indeed. Hopp, megindultak a Multistream reklámok. Between the two of us. Meg is jelenítődik, vagy már volt. Nem láttam. Kattintsatok a linkre. Kattintsatok a linkre, ezzel tudjátok támogatni a csatornát ingyenesen. Köszi. Ennyi volt a reklám helye. Like a maze. Slytherin most likely to be difficult to solve. The door we came from. Bombada. One gate ahead. Then look closely at each gate for clues. Nem, ezt csináltam már, tudom. Itt már voltam. The dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve. Az baj, nem figyeltem, mi volt az ajtón. Csak sikerült. Matching the symbols did open it. I was about to do that myself. But you got to it first. Nem túl sötét a játék amúgy is. Na most, még egy elszúrtam a tárcsát, és úgy csapodott az arcomba, mintha egy igazi kígyó lett volna, de a családom érdekében meg kell találnom az utat. Nem szabad megkövetelnünk a gyerekektől, hogy a régi hagyományokhoz igazodjanak. Ennek a skriptóriumnak bizonyítani kell, hogy az örökségünk több, mint aminek látszik. Csak meg kell nézem ezt. Meg kell nézem, mi van az ajtón. Amit nyitni fogunk. Mi van ott? Valami macska, meg egy vasalló, vagy mi akar az lenni ott? Valami ilyesmit látok. Reméljük, hogy az lesz. Valami... Az... Meg a vasalló. Hát nem. De akkor melyik? Melyik ajtó az? Próbáljuk meg ezt a másikat. És van egy... Malazár ezt a skriptumnak a Roxford mélyére temette. Attól tartok, hogy el fogok tévedni ezeket a sötét folyosókon, de származottja vagyok, és mégis úgy érzem, nem vagyok szívesen látott vendég. A folyosón lévő parázsgyűjtők meggyújtása segít, nem fogom elveszíteni bátorságon kívánsa, bla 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 bla. Akkor lehet, hogy ez lesz a cica. Cica, igen, cica. Cica vasalló. Ja, ott nagyon számít. Impressive. Nice work. Van még egy. Rendkívül ez az utazás fájdalmas, de kifizetődő. Hamarosan megtalálom a skriptóriumot és felfedezem a házalapítónkkal kapcsolatos el nem mondott titkokat. Mardekár Malazárnak nagyobb tervei voltak velünk, mint amivel váltunk. Biztos vagyok benne. Jó. Örülünk neki. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Egy láda. Painful. That's the part I'm wary of. Akkor ez lesz az ajtó. Egy, mi az hallacska, meg valami, mint az A betű, ugye? Most körbe kell menni. Kicsit olyan sötét a játék, de eddig nem panaszkodtatok, úgyhogy gondolom jó így. De mi volt fönt?
valami halacska, és alul meg az a ilyen, igen. Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Rossz hajtot próbáltunk nyitni először. I spotted something ahead. Revelio. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. Ezt játszottam, ezt már csináltam előzőben is. I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Crucio. Elveszettem a reményt, be vagyok zárva, a sikolyt hallottam és láttam megkínzott arcokat, csak egy főben járó át akar lehet tovább jutni, még ha meg is akarnám tenni, nincs senki, akit megátkozhatnék. Mordekár Marzár csak ugyan rossz színet a kihívás alkotott. A bátyámmal folytatott elugódói levezésében meghívtam ide, most egyedül keres engem, a halálba vezettem. A vitáink ellenére nem akarom, hogy bármit történjen vele, bár csak ne veszekedtünk volna. Emlékszek, itt majd valakivel Crucius ákot kell alkalmazni. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. Hát gondolom, ez az ő holtteste itt, vagy csontváza. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door, and Crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. Kár, hogy itt egy R6-os Smurf akit rá lehet ezt a bűbájt alkalmazni. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? Kegyeltje, vagy megkérdezni. Megkérdezem. He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Inkább én beszélek. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Na, beszéljünk vele. Ominous. I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. I want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare, Crucio. Hold on as long as you can. Ready? I'm ready.
Ennyi volt. Ezért kellett neki hisztizni a kis csávónak, Obinisznak. Are you all right? That pain. I would have done anything to make it stop. But I'll survive. Revelio. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. Szedjük össze a cuccokat. Még egy. Ja, az annyira nem érdekel. Tegyük fel a könyvet. Sebastian, ominous. There's a book just here. You found something. Mordekár You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. Ja, úgy fent van. What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. I've been getting an uneasy feeling about this place. We couldn't linger here. Let's find a way out, please. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this. Soha többet nem teszünk ilyet. Eskü, hogy soha többet. Most minek dőlt neki? Ja, egyszerű egy ember már. Az előbb még sírt, hogy el akar menni innen. Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. Truly sorry about your aunt. Nem engedi. I suppose after all this I am grateful to know what happened to her. Thank you. Szívesen. Szevasz. How nice to see you, my young friend. Na nézzük. Mire kövi küldi. És hát 45%-nál tartok, baszki. Lassan megint mehetünk eladogatni a dolgokat. Hát nem tudom, lehetséges, meglátjuk, hogy halad. És annyi küldi van. De ezt még mindig nem tudom, hogy hol van. Csellői mélységek. Ja, hát az is van mit szenvedni vele. Hát vegyünk, ezt is megcsináljuk. Hát igen. Hát mondjuk én a térkép alapján igazodtam. Más alapján nem is nagyon tudsz igazodni. Oh, it's you! Just the person I need.
Samantha, is everything all right? No, it's not. It's my brother William. He's been cursed. He ignored my warning and now he's lying in St. Mungo's looking completely pathetic. He simply never listens. I'm sorry, how exactly has he been cursed? Oh, you won't believe it. Truly, but his feet were turned into purple beets. You can imagine his distress. And mine. I won't even go into the attention he was getting from our garden rabbits before he admitted himself to hospital. Beets for feet. How hilarious. I mean, how terrible. Horrible, truly. You and the entire school may find it funny, but the situation is dire. Well, it is an unusual situation. How did your brother end up like this? It's entirely his own fault. I told him about some research I'd done recently on our ancestor Marmaduke Dale. My brother's always making fun of my discoveries. This time, he laughed in my face. Told me I'd missed, and to prove his point, he went right up to the entrance of the tomb, and poof! His feet transfigured into... How awful. I can see why you're upset. He definitely needs some help. Exactly. He may be a cape flapper, but he's still my brother. And no one deserves such a fate to last forever, especially as the result of a single brainless mistake. Now I worry that if the curse isn't reversed, it could become permanent. Ma is volt egy 2 gigás frissítés a játékba. Possibly. Stream előtt frissítettem egy 2 gigát. Crest that was stolen from Marmaduke. If the crest were returned to its rightful place upon his sarcophagus, then I believe that William's feet may be restored. You battled trolls when they attacked Hogsmeade, escaped a dragon, and I could tell by your work and charms that you're a skilled spellcaster. Turning a crest to a sarcophagus should be almost effortless for you. So, will you help us? De nem néztem meg, mit javítottak, persze. I can take the crest to Marmaduke's sarcophagus for you. Oh, thank you! Thank you so much! According to my research, the tomb's been abandoned for centuries. You'll find it just east of the hamlet of Brockborough. Thank you for your help. My family is indebted to you. Na, akkor azt mondja, a világtérkép, hova kell menni, a világ végére, persze, hogy a világ végére. Akkor oda hopponálunk, onnan még megyünk. Rüve. I need to find the tomb near Brockborough. Samantha's family crest on a sarcophagus there. Is van valahol. Itt is van. Néha nem tudom, merre megyek. Majd még egy szarút kellene, még egyet. Vagy 2-t. Nem tudom most, melyik a nőstény, melyik hím van nekem. Ja. Őket nem lehet befogni. Egy farkas. Ez mit jelöl nekünk? Őt nem tudjuk befogni? Amúgy kérdezem én. Őt nem. Arresto momentum. Mondom.
Hát ők már nem kellenek, nekik valamiból egy rakás. Ő kis szörm csapcsomóból. Láttam, rengeteg mod van a játékhoz. Csak a felének van kedve. My feet didn't turn into beads. That's a good start. Revelio. Ez most ugyanaz a hely, ugyanaz a hely. Várjuk, ott még valamit kihagytunk. Should have known a herbologist would use devil's snare. Wingardium Leviosa. Ja, ez nem a Lumos. Az baj. Az baj. Jój. Szóval ott tartottunk, hogy Lumos. Lumos. Nem mondtam, hogy ki is nyír egyből. Akkor lehet, hogy mégsem erre kellett volna jönni. Mi történik? Köszönöm szépen a követés, vagy mi ez a régi? Mi történik? Nem látom. Köszönöm szépen a követést. Vagy nem tudom, az volt-e? Megállt itt az activity feed-em. Halló? Ez most mi volt? Követés volt? Szia, hello, üdvözöllek. Akkor követés volt. Valami nem írja ki. Most hát láttam az alertot, csak így. Kell ez egy kis trolltakony. Au. Meg találni az Y-t is. Hoppa. Kicsit mellé ment. Hogy ott a mai R6? Én most is szándékosan inkább mással játszok, mert tegnap elég borzasztó napunk volt ugye R6-ban. Ezt is ki tudom védeni. Így ülessük itt először. Na, ennyi volt. Kis trolltakony. Egy jó házban mindig jó egy trolltakony. Arra is kellene menni, meg arra is kellene menni. Nem tudom, melyik irányba megyünk először, de menjünk erre akkor. Vissza tudunk menni. Derül. Nem lehet itt lecsúszni. That should reverse the curse. Hopefully.
Meg vagyunk. Megyünk. Samanthához vissza. Köszönöm szépen a raidet. Nem tudom miért nem mutatta tényleg. Olyan fura. De kell nem mutasson mindent. Na mindegy. Akkor erre megyünk vissza. Még jó, hogy nem erre ettem egyből. Felmásznék a helyedbe, köszi szépen, ügyes vagy. Azért nézzünk ide be. 39 aranyat itt hagyni. Hoppá. Minden apró számít. Jaj, rohadjál meg. De utálom a pókokat, mondtam már. Lumos. Ja, azt hittem ez is az a csáptakony. Should have known a herbologist would use devil's snare. Van legjobban ebben a játékban. Borzasztóan rossz. Na, ezzel is meg vagyunk. Ja, még vissza kell menni Sebastianhoz. Nem is Samanthához. Már keverem őket. Akkor most... Hát akkor megyünk. Gyerünk csikócsőr, hogy is széles szárny. Highwing, go! Mondjuk koponálhatnék is, az kicsit gyorsabb lenne. Vagy azért hangulatosabb elrepkedni. Azért milyen jó, hogy így játék közben nem kell felbazd magad, mint R6 közben. Jó, hopponáljunk. Eljünk, itt is van valami. Így dolog is van. Faster, high wing! De benézünk. Slow down now. There we go. Ah, rock barrel. What needs doing? Hello? Is everything all right? If the Hamlet sent you here to talk to me about... I know what I have to do. It's not every day a girl has to put down her own troll. I should be allowed to work up to it. What do you mean your own troll? I thought that's why you were here. I'm sorry. I suppose if you spend enough time with trolls, you forget your manners. I'm Alexandra. I didn't mean to be short with you. With Ranrock's lot seemingly everywhere, I thought the Hamlet could use a bit more security. But my plan has gone over. I apologize when he almost trampled half the Hamlet yesterday. He just needs more time. But everyone wants him gone. They think it's mad, my training a troll. Impossible even. Hát eddig csak nyírtam őket. I'm inclined to agree with them. Trolls are trollok vagyunk, úgyhogy troll választ adunk neki. I know, but I had to try. I suppose I understand why everyone's been so concerned. What made me think I could train him? I should have learned from Barnabas the Barmy. But he's my troll, my problem. I'll be honest. I'm afraid I won't be able to take care of him. He's stronger than any troll I've ever encountered. I wish I knew someone else who could do it. Én el tudom intézni. I'm not thrilled at the prospect, but I'll consider it. Trollt, úgyhogy még egy trolltakony jön a zsebünkbe. Nem emlékszem, bármit kell a trolltakonyból készíteni. At least until I work up the courage to do what needs to be done. Még tudnak beszélni. Itt van a közelbe, úgyhogy... Troll on the loose near a hamlet. That could be devastating.
Nézzük ezt a trollt. Nem jó. Let's go! Come on, Highwing! Repülj már, sasmadár! No need to race now, my friend. Bombarda! Egy égő ellenséget. Reparo. Bombarda. Incendio. Confringo. Kicsit beakadtunk. Halló. Lumos. Lássuk a fénybe. Rossz gomb. Confringo. Bombarda. Miért nem adja be? Gyere! Arresto momentum. Descendo. Nem adja be a kihívásot. Egy égő ellenséget. Bombarda. Confringo. Incendio. Előbb beadta. Na mindegy. Most simán ki tudtuk volna védeni. Confringo. Mellé. Bombarda. Defender. Szevasztról. I feel awful for Alexandra, but the hamlet needed to be saved from that troll. Nem volt nagy kihívás amúgy. Szegény kis bölény, vagy mi ez? Bölény. Revelio. Van itt valami találni való? Sértétek, ezt most nem olvassuk el. Ja, hogy ezek az ők... Aha. Ja, itt próbálta idomítani. Itt a szomszédban viszont van valami állatkák vannak, ezt megnézzük gyorsan, hogy... Cicák. Van itt cica. Mert nekik nem a Cruciatus átkot fogjuk, hanem... Ja, hogy ezek így elszaladnak, az van baj. Ne szaladj el, cicus! Jó, és akkor nézzünk még egy... Mi volt ez a csattanás? Ja. Kell egy... Kell még egy... Mondjuk ő is jó lesz. Halló, rossz gomb. No, you don't. Ja, cicus. Legalább egy lány meg egy fiú. Professor Howard will never believe this. Jaj. És mágia. Akkor ezt is megcsináljuk. Már ez a nagy pókháló ez. Annyira nem tetszik. Na.
You're the one who released Treadwell, aren't you? That was a mistake, my friend. Az igen. Confringo! Én nem tudjuk kiszabadítani? De. Bombarda! Confringo! Glacius! Crucio! Potato! Descendo! You won't knock this wand loose, and I'd not try if I were you. Azért mondom, ne pofázz nekem itt. Descendo! Confringo! Na, az mondjuk baj. Ez kicsit nagy. Bombarda! Defendo! Arresto momentum! Crucio! 28-as szintű. Glacius! Glacius! Legyen kicsit... Confringo! Defender! Cursed fiends. Rebellion! Oda kellene vagy bejutni. Mondjuk pont így. That wasn't too hard. Ja. Ezzel meg vagyunk, vagy most mi a helyzet? Nem hallom az ősi mág. És ez mi a rosszabb? Ezzel még nem találkoztam. Na ez majd meghagyjuk későbbre. Mert fogalmam sincs, hogy ez micsoda. Away, Highwing! Away! Azért rengeteg mellékküldetés van. I hope you avoided my throw. Egy kis koboldja van, sütöget neki ott kis husikát. Took care of him. My troll? What? Oh, I don't know what to say. Thank you. Hát egy 50-90-est elfogadunk cserébe, mit szóltok? There wasn't much you could have done. He was beyond training, tried to kill me the entire time. Goodness. I'm glad you're all right. Nem akarunk sokat, very ugye? brave. People in the hamlet had already crafted a moniker for whoever eventually defeated I mean, that troll. It was troll something or other. Verővadász. Slayer? Yes, that was it. I suppose it's your title now. I need some time on my own. But truly, thank you for what you did. Szívesen. Csak hallgass el, légy szíves. Troll Slayer. Has a nice ring to it. Hát akkor csináljuk már meg ezt is, ha itt vagyunk. Nem tudom, mit kell csinálni, nem látom, mi a Merlin próbálja. Revelio. Igen. I'd be terribly grateful if you could help me and my friend with a time-sensitive delivery. Láttam. Ja. Who lives here? Most én vagyok a hülye? Bizonyára, ugye? Vagy itt van valami. Szervusz, barátom. Azért másik. Ezt most nem értem, pedig ezt szoktam érteni. Descendo.
Levioso. Accio. Wingardium Leviosa. Descendo. Levioso. Accio. Wingardium Leviosa. És azt hova kell vinnem? Hello, might you have time to help with an urgent delivery? Revelio. Várj, itt van valami. Itt van valami. Ja, hogy ez a golyós lesz. Akkor nem is az kellett. Na, mire megtalálom, hogy mit kell csinálni. De hol a golyó? Ott a golyó. Most... Accio. Depulso. Kurulj már. Accio. Depulso. Hát most még túl gurul rajta, ilyen van. Köszönöm. Not so tricky after all, Merlin. I'd be terribly grateful if you could help me and my friend. Ez azért fontos megcsinálni ezeket a ősi, nem is mi ez, Merlin próbákat. Ez a tárhelyünk, ami vannak ugye összegyűjtögetni ruhákat. Annak a tárhelyét ugye tudjuk bővíteni ezzel. Hát ezt olvassa el, aki akarja. You sound as if you az could mit use some szenved az a help. kisebb rivat, az a gyerek? Fortunate to see you. The what was it? Troll slayer or vanquisher? Whisperer? No matter. You clearly know how to get things done. Eddie Thistlewood's the name. Listen, a friend of mine in Feldcroft needs help fighting Rangrock's loyalists. I sent 2 crates of Chinese chomping cabbages to help, but they've gone missing. Good idea. Those cabbages are nothing to be trifled with. My thoughts precisely. You see, I know plants, and I believe the goblins will be so irritated by the onslaught of ferocious vegetation, they will simply leave Feldcroft alone. I wonder if you might track the 2 crates down and deliver their contents to my friend. Very well, sir. I shall keep an eye out for 2 crates of Chinese chomping cabbages. Oh, ezért nehéz nekem sztori gémeket játszani, mert sok duma az úgy elvisz, hogy... Nézzük, mit árul. Mit szenvedett a háttérbe? I'm convinced that Feldcroft will be much safer with Chinese chomping cabbages defending them. Igen. Jaj, de sounds like Feldcroft's in trouble. Perhaps I should try to help. Hát... I'll be able to put that to good de hol van? Hát egy pillanat, csak itt eladom a rucikat. Hát, légy szíves. Thank you. I hope to see you again soon. Nincs pénzem. Játékra kell költeni mindet. Hogy mi? Itt szelek. Nem is szoktam venni a játékot. Revelio. Depulso. Revelio. Hol van? Hallom, de nem látom. Ja, itt van. Nézem. Hát az annyira nem fontos, hogy összegyűjtsük. Jaj, bocsánat. Ez kijött.
Megmozdult, azért mondom. Jaj. Látunk is van egy szemiflás. Drága Edi. Tudjuk meg, mi történt Edivel. Nézzük csak egy térképet, hogy van egy szemiflás. Egy szemiflás szobor van, akkor azt összegyűjtsük. Nem tudom, melyik házikóban van. It's our troll slayer. Thank you. Welcome, welcome. Revelio. What do we have here? Nem ebben. Aha. Mégis itt van. Ja. Abban az annyi idő elmegy az ilyesmire, hogy nem tudok a sztorival, de... És mégsem nem itt van. Jaj, még két ház van, az jó. Valószínűleg ez nem zárva. Meg itt már szerintem voltunk. Revelio. Hol a szemiflás? Úgy zereg a székkel, csak nyugodtan. Sem baj. Neked hát. Revelio. Pedig itt kell legyen valahol. It's our troll slayer. We've got dark. Valami emelet is van, de hol a lépcső? Fine now, Demi guys. De itt kell legyen. Ja, itt van elbújva a kis rohadék. A kis rohadék. Na, és megvan. Na nézzük azt a másik mellékküldit. Átnyomunk itt egy hoppanálást. Mindjárt sötét, hát rád gyorsan belőttem, így gyorsabb lesz inkább. Hányszor mondtam azt, hogy gyorsan. Amúgy el tudnék viselni egy ilyen seprűt. Még jól is világít. That crate of Chinese chomping cabbages is somewhere in this camp. Descendo, Confringo, Protego, avoiding Bombada, Leviosa, Glacius, Descendo, Flipendo, Personal, Defender, Bombarda, Confringo, Incendio.
Ah, stupendous. Descender. Die for that. Accio. Let's see you survive. Descendo. Repulso. Confringo. Confringo. Protego. Accio. Repulso. Burn, Mágia. Confringo. Na, ne ezt szórakozunk itt tovább. Revelio. Jöttekem. That's one crate in hand. I only need one more. Aloha Mora. Bögölj. Engedjük egy bögölyt. Kis bagoly. Hurú. Pont egy hurutollat kellene. Hurukám, nem akarsz jönni? Amúgy. Úgy. Nem tudom befogni. Levioso. Csak... Glacius. I know what that means. Szia. Szia. You cooperate, won't you? Te miért oda? Haló? Itt ez fölöttünk. Come on, Highwing. Na. Szervusz. Levioso. Glacius. Nem tudom áttalálni. Pont lekéstem. Everything's all right now. Hát igen, csak azt nem tudjuk, hogy nem írja ki, hogy fiú vagy lány. És egy lány, kell egy fiú. Nem baj, az Amerikába kötünk ki. Glacius. Ezt kiírtatok, és még mindig ott vannak. Tehát még van valami. Ezek pászhoz jönnek a pofonék. Revelio. How's the view? Incendio. Would you like me to put you down? Glacius. Stupid one. Look what you've done. You pay for that. Revelio. Ja, hogy az izé... Értem. És az, amit kell csinálni, amúgy... Talán repáró kell neki. Reparo. Ha?
tévedtünk sokat. Revelio. Még egy. Jól elhutottunk mellette. Reparo. Merlin himself would be proud. Na még 3 Merlin próbát kell, inkább 10 van. De még majd meglátjuk, hogy a 20 percben mi fog beleférni. Ahogy állunk itt a küldikkel. Csú, baszki, mennyi minden van. Mondjuk vissza Samanthához, hogy ezt lezárjuk. De akkor beszélünk Samanthával, és akkor ez le van zárva. Ugye közben csináltam más mellé küldit. Hello, bátyus, mi a helyzet? I'm happy to tell you that I returned the crest to Marmaduke's sarcophagus just as you asked. I thought as much. I received word from St. Mungo's that my brother's feet are back to normal. No more beats. Oh, I cannot thank you enough. It wasn't too much trouble, I hope. Just a measly old troll. Nothing significant. A troll? Oh dear, I'm so sorry. That's awful. Nem volt kihívás. No one has been in that tomb for centuries. But I can't say I'm surprised. Marmaduke seems to have been full of surprises. Indeed he was. Well, I suppose I should be going. I'm anxious to see my brother, who must be elate. Of course. Yeah. I certainly would be. William and I are forever in your debt. Super. Szia. Thank you again for what you did. Szia. Ez megvan. Idéző varázslat. Boldos ember. Úgy megnézhetnénk, hogy mennyi hiányzik még amúgy. Halló? Mi történt? Térkép? Letekelt a térképünk? Na. Nem tudom, mennyi szedtem össze. Jó. Szerintem van egy 4 vagy 5. Hello, Mr. Moon. Oh, greetings. Any luck removing some more of those demiguise statues? I actually have some moons for you. We're getting close, but you must bring me more before I can teach you how to improve casting Alahomora. I'll keep an eye out for more demiguise statues and see if I can bring you more moons. I commend you for your courage and valor. Oké, szia. 80 meg. Hoppá, még több is. Már jól állunk. Még egy valami küldit. Holdas ember, arany. Ezt még most sem tudom, hogy hol van a ravaszdi kulcsok. Ebből is 15 darab van meg a 16-ból. Idéző varázslat. Beszéljünk Poppyval akkor. Megnézhetnénk amúgy a helyzet a Keprűvel. Visszamehetnénk. Horútól az kell nekünk, úgyhogy ott lehetne szaporítani őket egy kicsit. Akkor a vigassinekkel beszélünk vele, és utána This is a change of pace from our last outing.
don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. Azonnal. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Jó, nem. Why is he after you? Pedig azt hittem. Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. Jó. Most hol is akarunk menni? Seprűbe. És van a seprűs. Is van. Ja. Hol a seprű? Itt van belül, óra belütt. Ez volna az? You're back. Nice to see you again. Semmi? Azt mondja, van valami. Tuning. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Tuningot adjál, öcskos tuningot. Beszéljünk ezekkel, akik itt vannak. Ha már itt 3 is van. Mondjuk nem is érdemes. Kinézet. Ezeket nem is csinálom. Nem akarok velük beszélni. Orlas ember. Itt megnézzük. Hát annyira nem... Kinézetre nem, az nem kell. Meg pénz se kell. Nagyon jó, hogy felajánlja a játék. I've been studying Salazar Slytherin's spellbook. Meet me in the Undercroft. I found something. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you-know-what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. Tudjuk mit. Hát most már... You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. Hát ugye tudod azok a versenyekből megéred, akkor utána kapsz ilyen... Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. Kicsit gyorsabb. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, Kis you are gazella. well intentioned,
but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe gazellába változik át. Nem. We're making good progress. We can't quit now. I agree. I have never considered quitting. Hát, amikor eszembe jut, akkor meg szoktam nézni, de még egyiket se játszottam onnan. Még már rengeteg játékon van nekem is. But you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Én köszönöm, hogy itt lettem a kínos beszélgetésem. Na. Viszont itt lassan a stream végénél vagyunk. Deathloop, az nem is ismerem. Szükségszobájába beugrunk. Megnézzük, miket kapunk. Az még szintre van lezárva, de amúgy nem tűnik olyan gyengének. Nem cseréljük le, mert nem éri meg. Ja, azt vágom. Az volt régen Sony. PlayStation-on toltam. Nem ide akartam jönni. Azt tudom. Az PS1-en játszottunk. Még hozzá. Lehet vele szórakozni őket. Tudunk még egy ilyen... Mit is kell nekünk ilyenkor? Idéző varázslat. Na, azt mondja, hogy hát a kezelése. Settle yourself. I mean you no harm.
akkor ebből vissza egyet. Fióka. Csikú. Hát akkor most fajok. Jaj, aha, ja, bocsánat, értem. There. I'm not going to hurt you. Jó. És akkor őket ide. A cicákat meg ide. Még annyi, hogy megetetjük itt a cicákat. Hol a cica? Mondjuk a cicák azok esznek maguktól. Revelio. Reparo. Crisis. Nem ezt akartam, bocsi. Igazán akar barátkozni. De így nyomok rosszat. Bocsánat. Itt is indul a... lesznek kis cicák. Na jó van. Megharagudott, igen. Na. Zárjuk le ezt a mait. És még mindig 48%-nál tart azt a de hosszú az a játék is. Azt mondja, még egy mentést, ez már régi mentés. Úgyhogy köszi szépen a mai figyelmet. Találkozunk majd hétfőn. Sokat szerintem hétvégén nincsen stream. Hát nem kevés időt, ez a bajom a story game-ekkel, hogy túl sok idő. Köszönöm szépen a TikTokon a lájkokat, a követést Twitchen, illetve a részvételt a chaten mindenkinek. Jók létek, szép hétvégét mindenkinek, találkozunk majd hétfőn. Sziasztok, csű, hello. Szia Henker, 1000 éve. Addig kinyomom TikTokot. Pont a végére. Pont a végére. Remélem minden rendben van veletek, Henker. De majd akkor egy következő streambe pont a végére, így van. Majd legközelebb. Köszönöm, hogy néztél. Jó hét, hello, szevasztok.